A cicák figyelmét igazán nehéz lekötni. Hiába veszel bolyos kis Bertotnak gyakorlatilag vagyonokért kaparólutat és hatalmas játszótornyokat, ő a legjobban az egyszerű dobozokat szereti. Sziasztok! Én Soma vagyok, és a mai videóban kikarmoljuk a Catnady boldogságdoboz kiegészítőt. Tartsatok velem! Catnady társasjáték Josh Wood 2017-es szerzeménye, amit tavaly hatalmas sikernek örvendett családi kártyajátékok körében. 2021-ben megérkezett hozzá a kiegészítő is, a Boldogság doboz, ami még több vagy még kevesebb cicabarátnak ad hatalmas játékélményt. A játékot 1-től 6 játékos játszhatja, viszont csak a Catnady alapjátékkal együtt önmagában nem működik a kiegészítő, viszont most már akár 6 macskabarát is asztal mellé ülhet a kártyákhoz. Nagyjából 30 percet vesz igénybe, hogy összedraftoljuk az összes cicát és a szükséges kellékeket, és 8 éves kortól nyugodt szívvel lehet próbálkozni, ugyan van egy kis szöveg a kártyákon, de ez, ha tud valaki olvasni, akkor nagyon könnyen megérthető. Nem is húzom tovább a gombolyagot, elő a tappancsokkal, élesítsük a karmokat, mert jön a dobozbontás! Így néz ki tehát a várva várt boldogság doboz, vagyis a Catnady első kiegészítője, hogyha megszabadultam a dobozvédő fóliától. Egy nagyon szép matt dobozfelületen kapunk egy cicát, aki igazán boldogan fekszik a dobozában, illetve a doboz is linen finish kapott, tehát nagyon szépen tartani fogja ezt a formát és színt majd az idők során. Külön pluszpont az ALG kiadónak, amit nagyon szeretem, hogy egy kis bevágást ejtenek a doboz fedelén, hogy nagyon könnyen le lehessen emelni. Így tényleg könnyen megszabadultunk a doboz fedéltől, és egyből egy játékos szabályba vonulunk, ami apró füzet formájában résztvezi a cica alkatrészeket, előkészítést, játékszabályokat és különböző variánsokat és játékmódokat a Catnady alapjátékkal együtt. Tovább haladva a dobozban találunk még karton kinyomkodós íveket különböző tokenekkel, például győzelmi pont tokenekkel, amik az alapjátékból ismerősek lehetnek, de találunk itt ilyen nagyon szépen, könnyen kipattanó mancsokat is, amik több játékos módnál használhatóak. Majd két-két játékos közé kerül egy ilyen közös cél, és azt kell teljesíteni játékosoknak, hogy megkapják a jelzett győzelmi pont mennyiséget. Találunk még egy igazán hasznos kis eszközt, egy pontozó füzetet, mely a játék végén összesíthetjük a különböző kártyákból szerzett pontokat. Ez az alapjátékban nem volt benn, és igazán nagy hasznát látom, mert tényleg nagyon sok helyről gyülekeznek majd a pontok igazi pontsát a játékban, úgyhogy sokkal könnyebb ezzel összesíteni majd a játék végén. Aztán találunk még fa játékelemeket is, jutifalatokat vagy jutalomfalatokat, amik a különböző cicáknak jelségként funkcionálnak majd. Gyakorlatilag ezzel bármely cicát bármikor megethethetjük, viszont onnantól a pontértéke csökkenni fog. Igaz, hogy nagyon ízett neki a falat, de nem lakott teljesen jól tőle. A dobozban pedig végül megtaláljuk a fő játékelemünket, egy nagyobb pakli kártyát, ami védőcsíkkal érkezik a fólián, ezért nagyon könnyen és szépen ki tudjuk bontani, és ebben találjuk majd minden macskás álmait, először is cicákat. Új cicák érkeznek majd az 5 és 6 fős játékhoz, illetve új színű macskák is bekerülnek a játékba, a szürkék, mint például Sába cicó, úgyhogy egyre több színű macskát gyűjtegethetünk majd. Nekem külön öröm, hogy Soma nevű cica is került a pakliba, úgyhogy innentől én is megjelenek majd a Catnady társas játékban. Találunk még kiegészítő játékokat a több játékos módhoz, hogy 5-en és 6-an is tudjunk már játszani a cicáinkkal, ugyanúgy jelmezeket is a kiegészítéshez, és a megszokott háromféle ételt. És érkeznek az új játékelemek, a címadó dobozok például. Minden egyes kis doboz megadja, hogy milyen cicát ültethetünk bele, hogy milyen ételt szeret a círmos, és milyen színű. Ezekből is jó párféle található, ugyanúgy két fős játékhoz, mint a 6 fős vagy 5 plusz játékhoz. Újdonság még, hogy kétfajta ételt is kapunk, mert egyszerre kétfajta ételt tudunk szerezni. Ezzel a kártyával, hogyha meg tudjuk szerezni a középről, akkor egyszerre kapunk halat és csirkét is.
szintén új játékelem, három különleges kártya, amikkel a választást tudjuk mahinálni, mint például a lézermutató, a bevásárlótáska vagy a macska kefe. És ételből is találunk újdonságot, aminek a tokenjét ugye már láthattuk, a csemegéket vagy jutalomfalatokat. Ezekkel, mint mondtam, meg tudunk etetni bármilyen macskát, bármennyi ételt kívánó macskát, viszont onnantól kevesebb pontot ér majd a cicó. Szerencsére nem jutottunk még a cicák végére, találunk rengeteg új kóbormacskát, akik közül tudunk választani, a játékénként csak három macskánk lesz, úgyhogy sokkal nagyobb variációs lehetőségünk lesz innentől a kóbor cicák terén. Illetve az utolsó játékelemeink a szóló mód kártyái, úgyhogy mostantól a magányos macskabarátoknak sem kell szomorkodnia, akár egyedül is lehet ülni, kettédit játszani. A végére is értünk a boldogságdoboz összes játékelemének, mivel azonban itt egy kiegészítő játékról beszélünk, ami csak alapjátékkal együtt működik, nem nagyon fogom tudni megmutatni, hogy hogyan néznek ki ezek az elemek játék közben, de szeretnétek, hogy a kettlédivel közösen szajnalizót készítsünk nektek, ahol láthatjátok, hogy ezek az elemek hogyan kerülnek játékba, akkor ezt jelezzétek komment vagy like formájában, és készítünk egy ilyen tartalmat is nektek. A kettlédi boldogságdobozt elsősorban azoknak tudom ajánlani, akiknek már megvan a kettlédi alapjáték, anélkül elég nehezen lehet ezzel játszani vagy belekezdeni a játékba. Akik viszont cica barátok, azoknak ajánlom mind a két játék beszerzését, főleg, hogyha többen szeretnétek asztalhoz ülni, akár 5-6 fővel, akkor szükségetek lesz a kiegészítőre is, és mondjuk ezekkel a tokenekkel és közös célokkal igazán jó kis stratégiázást és új játékelemeket hoz majd az élménybe. Ha ti is nagy macskabarátok vagytok és szeretitek a kettlédi társasjátékot, akkor jó szilajom a boldogság dobozt, ha tetszett, akkor a reflexshop.hu oldalon bármikor megtalálod, illetve szakközleteink polcán is érdemes keresni a boldogság dobozát. A következő videóig mindenkinek jó dorombolást és jó játékot kívánok! Én Soma voltam, sziasztok!